Survive the bot. De figyelj. Ennek mi a lényeg? Meg tudod, ugye? Majd de nem engedted, hogy kikapcsoljam ezt az izét. Csimbilimbű muzsikát, bazd meg. Kell rá figyelni. Jó arderra. Mi van? Mit kell csinálni? Annyi a lényeg, ami ott van középen bent tank. Nem kell eltalálnia. Ennyi a lényeg. Mit csináljak? Elkezd lövöldözni. Hoppá! Fel lehet menni a fasz, csak nem tudom, hogy kell. Majd én mindjárt. Akkor nem tud eltalálni. Valami ilyesmi tematikát kell neki, kell menni a falnak. Figyelj oda. Ott van egy. A mester. Na, engem! Engem nem tudsz ellőni. Főleg úgy, hogy egyfolytában vesztesz. Főleg, hogy én voltam ezen a pályán. Mindegy. Fölmegyek a falra, akkor mi van? Nem tud eltalálni. Ügyön fölborult. Aha. Minden. Minden szűnt. Én arra nem számítottam, hogy én vele szembe kezdek. Mi a kurva száda? Bazd meg! Beakadtam. Találtál? Kicsi, anyám! Ne. Nem lesz hozzá a közelmenő. Nem-e. Bazd meg. Ahogy kapd, fasz. Na, hogy tetszik? Nem jó. Ó, nem áll. Ne! Direkt neked lettem pedig. Hát ez a mit össze. Hát nem. Na, föl a falra. A falra is, de anyád! Eddig. Megy kigyújt. Hát látom, neked véged már megint. Anyám, nincs szerencsé. Jön mindjárt. Ne engem. Miért engem? Miért vagyok fent a falon? Ugye jó? Mármint nem úgy. Mi az Isten? Minden szűn. Teljesen meleg. Nem tudom. Felakadtam! Nem baj. Majdnem felmentem a falra. Hát én már fönt voltam, csak nem Én tapadt fel. Hoppá! Sok sikert, köcsög. Ott is szétozgat. Hogy mentél neki? Kimentem a falnak véletlenül. Ne! Na, jó van, akkor ezt se csinálom többet. Én is fent vagyok. Mindjárt lelöklek. Nem már. De hogy nem. Csak nem látok semmit, az a baj. Jaj, nem, már megint. Mit az? De baszki, a pályát kerestem volna. Nem baj. Így most már én is 10 000-et kaptam. Defenders, Hunters, ó persze. Én szopok. Tényleg, te fogsz szopni. Na gyerünk. Neked vele szegérutod. Azt a sebességet figyeld. Ez se gyorsabb. Az úgy csál, nem ér. Mi? Hát uklász a BMX-e. Engem a szirénádból a picsába. Ide gyere be, kis kötét.
Máma, nem eszel. Hát ez sajnálatos módon kikerülöm most. Hoppá, mekkora slide volt ott, figyeltek? Tudok egy kerózni a biciklivel? Jaj, tudok. Nem. De Nem. tudok. Ó, ez jó tank. Tudok ki a tankot vezet? Itt az autót. Például. Ott a bejössz. Ez gyors volt. Értem. Hagytalak járni. Aha, persze. Nem láttam, hogy már tankol vagy. Csak annyit, hogy jössz. Geci, kifogyott a GTA. Kapjon el a hasban. Nem nagyon haladsz így. Nem baj. Én is tudok ám kanyarodni. Faszomból már megint letiltott. Várjál már, ne üssél el. Gázkereszt! Ó, te rohadék. Hát azt már nem hinném. Miért? Kamikáza gyerünk! Na hát azt már nem hinném. Igen. Igen. Nem van. Én visszaviszok a kezdőhelyre, oké? Hát akkor lopok egy BMX-et. Faszomba. Ez az. Lélegezzél már egy kicsit alkabban, vagy? Jött te Darth Vader, ha? Igen. Mi a fasz? Jaj! Ez az. Megölted egy. Az Istenben van szó. A bungee jumping. Nem nyit ki az ernyő. Oszd ezt üres! Hogy megy. Nem áll! De. Állj fel! Nem érem meg, hamarabb lesz egy UFO. Már? UFO? Valami osztopos leviszi téged. Leülhetett hülye gyerek. Jaj. Biztos vagy benne? Nézed, mivel vagyok? Ah, bazd meg. A kocsi! Mondtam. Csicska. Fölrobbant egy saját autó. Nem baj, picikém, mindjárt meg lesz csinálni.
vagyok a lágember. Azt mondjuk, hogy ezt lőd ki. Hogy tudsz ennyire mellé lőni?